szeretettel köszöntsek mindenkit, és főleg ha már ilyen terven kívül és rendkívüli módon ugrottam be, nem is szeretném nagyon szaporítani a szót, de néhány mondatot mindenképpen szeretnék mondani elsőkérül és erről a könyvről. Nos, azért is, mert igazság szerint, hogy jöttem fel és néztem is a plakátot, meg a címét is néztem ennek a könyvnek, Megtört lélek. Pont arra gondoltam, hogy én ezt Erzsikének már mondtam korábban is, hogy valahogy nekem a megtört lélek és Kovács Erzsik ez nem tud egy nevezőre kerülni. Tehát valahogy én nem tudom Erzsiket egy megtört lélekként szemlélni. El is mondom mindjárt, hogy miért, hogy megengedik tényleg néhány gondolattal, erről szeretnék beszélni. De a mi ismerettségünk régi, hiszen a 80-as évekből ismerjük. Volt már alkalmam rá, nem egyszer Erzsikéről beszélni közönség előtt, és mindig elmondtam, hogy mennyire szeretem őt, és milyen nagyra becsülöm, hiszen ő azokban az időkben tudott bátor lenni férjével, Kovács Kálmánnal együtt, amikor nem volt annyira szükségszerű és divat bátornak lenni a 80-as években. Ő nagyon becsületesen tette a dolgát, egész családjával, közösen, és nagyon sokat segített Magyarországnak, azoknak az embereknek, akik a szabadságra vágytak, mentek nyugat felé, és az első állomásuk Bécsben a Magyar Könyvesport volt, amit a Kovács házaspár működtetett és üzemeltetett. Mindig szeretettel láttak minket, mindenkit, aki arra járt, és mindenki kapott tőlük magyar nyelvű könyvet, olyan könyvet, amelyet akkor Magyarországon, ugye a 80-as évek Magyarországáról van szó az én esetemben, de biztos volt, aki már 70-es években is arra járt, tehát akkor Magyarországon nem lehetett olvasni. Ők nagyon bátrak voltak, nem csak ebben, hanem a későbbi segítségben is, amit ahhoz nyújtottak, hogy a szabadság elérkezzen Magyarországra, és szabadságban és demokráciában élhessünk. Akkor bizony ezért kellett kockáztatni. És Erzsike és Kálmán is nagyon sokat kockáztatott, és ezért örök hála nekik, és nagyon nagy köszönet. De nem csak a történelmi szeret tette őt nagyjá, hanem az a szeretet, és az a életerő, ami benne volt, ő a 80-as években is, amikor kockáztatni kellett, mosolyogva és nevetve tette ezt. A 90-es években is akárhányszor találkoztunk, és érdeklődött mindig a magyarországi folyamatok iránt, tele volt mosolyal és derűvel. És én pontosan tudom, hogy az élet őt sem kimérte a tekintetben, hogy aztán az a nehéz válságos időszak, ami az ő ugye útjuknak a szétválása után következett be, ugyanakkor a Kálmán és Erzsike két különböző irányba ment. Ugye ez egy nehéz időszak volt, na de ennek a nehéz időszaknak látjuk itt a termékeit. Hiszen ezek a versek végül is akkor formálódtak. Én sem tudtam, hogy Erzsikében egy kedves, aranyos és tehetséges költő lakozik. De igazából ebből a kötetből és a versekből tudtam meg ezt. A versek valóban inkább szomorú és inkább komor hangulat volt. De ez természetes folyamánya annak az életszakasznak, amelyre ezt Erzsike írta. De ezzel együtt, és az életszakasz nehézsége miatt is, én nem tudom őt egy megtört léleknek tekinteni, és nem tudok úgy nézni rá. Mert aki az élet nehézségei által is ilyen verseket tud írni, és azzal a szeretettel, azzal a nyitottsággal adja át nekünk, amivel máig is ő a világot nézi, az nem egy megtört lélek, hanem az egy fantasztikus, kiváló ember, egy életterűvel teli hölgy, akinek én nagyon nagy köszönetet szeretnék azért mondani, hogy élvezhetjük a társaságát, élvezhetjük a gondolatait ezekben a versekben, és nagyon remélem, hogy a közönség is élvezni fogja ezeket a gondolatokat mások előadásában. Hiszen most utánam kiváló művészek fognak következni, tudom, hogy itt áll már kint Andrész Kati, Borálos Imre, Borálos Panni és Kulka János, hogy elmondják ezeket a verseket, és engedjük meg, hogy nagy szeretettel átadjam önöknek most ezt a kötetet képletesen, és a művészeket, akik tolmácsolni fogják Kovács Erzsike verseit. Köszönöm szépen!
álom határán csendül fel a vers. Gondolat ébred, melyet napnak terhe nyom. Mint izzó láva sima kéreg alatt, úgy forr, nyugtalanít, feszít. Szabad levegőt, eget követel. Hallgasd, folytsd el lélegzeted, füled szorítsd a háborgó talajra. Most csend van, és sötét. A hangok távoli moraja. Csak így, lelkedig így ér el, s formálja dallá az éber képzelet. Felhőhalacskás nagy tóig, hóval lepett szép hálóig, az én szívem piros madár, a szeretet ágára száll, sziromkörnyű ágacskára, onnan ragyog a világra. Az én szívem piros alkony, piros fátylat sző a fákon, piros fátylat szövi varja, elmúlásom eltakarja. Roter Ball. Mein Herz ist ein roter Ball, der gespielt von der Freude bis hoch zum Horizont springt, im Fischteich der Wolken versinkt. Mein Herz ist ein roter Vogel, der bis zum Ast der Liebe fliegt und zwischen blütenbedornten Zweigen seinen Schimmer zur Erde schickt. Mein Herz ist die rote Dämmerung, die einen roten Schleier auf die Bäume webt, am roten Schleier näht und strickt und die Vergänglichkeit erstickt. Thank you.
mikor jó anyám, tudnak indítok, kezembe nyomok, egy hátizsákot, színűt igraktak, minden jó van, szerénységgel, büszkeséggel, okossággal. Der Rucksack. Von meiner Mutter auf den Weg gesandt, bekam ich einen Rucksack in die Hand, vollgefüllt mit guten Gaben. Stolz und Freud, Bescheidenheit, Klugheit, Untertänigkeit, auch Liebe gab sie nicht zu knapp, so wanderte ich in den Tag. Von hier nach da, von da nach dort, der Rucksack half mir immer fort. Ich teilte, schenkte, freute mich, der Rucksack jedoch leerte sich. Das Leben wurde plötzlich schwerer, mein Rucksack wurde stetig leerer, doch Demut blieb, so machte ich heiter, immer weiter, immer weiter. Jetzt sitze ich hier von Lieb und Stolz, der Klugheit und von alter Tugend blieben nur noch Krümel übrig. Ich sammle sie und packe sie fein in Lillas kleinen Rucksack ein. Azt álmodta, hogy valaki lett. Azt álmodtam, hogy a messzeségben előttem egy szent cél lebeg. Egy ismeretlen cél, amely felé bandulok. És jönnek szembe utasok, kérdeznek, honnan jössz. Én felelek, nem tudom. Kérdeznek, hová még. Én felelek, nem tudom. Lopóc vajon az alkon, lilába olvadnak a zöld mezők, szürkébe a kék hegyek, s én fáradt csükket fővel megyek. Hogy milyen furcsákat álmodik a semmi. Az ég ultramarin vastag csíkokban csorog alá. Narancs a nap és hideg, piros és zöld falu házak állnak üresen. Alattuk okker az út, nem vezet sehová sem. Vad sárga vonalak szegik a hátteret, s maradtban lila lólegel, s keresi helyét a kitalált világban. Der Himmel ist ultramarinfarben. Der Himmel ist ultramarinfarben, in dicken Streifen fließt er herab. Der Tag ist orange und kalt.
Rot- und grünfarbene Häuser stehen leer. Unter uns der ockerne farbene Weg, der nirgendwo hinführt. Wilde gelbe Linien säumen den Hintergrund. Ein lila Pferd weidet in einem Smaragd. Es sucht seinen Platz in einer erfundenen Welt. Amen. Nee, shit. Hátra vagy. Rivald a lámpafényben álltam, de messze, messze fél homályban. Kezem fogtad, éreztem lüktetését. Most kiadom hát a társszerzői részét. Felét az úgótapsnak, felét a fénylő szemnek. A néma tiszteletnek is felét, de a szeretet egész elejét. Egy versnek adtam ritmust és rímet, de te ihlető érzelmeket. E roppant érzést példáztuk mi ketten, de rád nézett az Isten szívesebben ki, míg én a fény gyűrűjében álltam, álltál szerényen, néma félhomályban. Most nincs szavam, csak könnyen van belül, a szívemben csukott szemű angyal hegedül. Drága, ritka vendég az öröm, Áron, neked most megköszönöm. Für Aaron. Ich weiß nicht, ob du es gefühlt hast. All meine Gedichte sind so untrennbar mit dir verbunden, wie das Himmelsblau mit den Wolken. Aber sieh nur, jetzt klärt sich das Firmament. Und hell erstrahlt die unendliche Weite. Gewappnet gegen neues Unheil, gegen ein neues Gewitter, lausche ich dem Gesang des Windes. Möge auch ganze Armeen von Wolken mit sich bringen, die sich zu mächtigen Pyramiden auftürmen, um einen Platz am Himmel ringen. Sieh nur, ich werde ganz ruhig und beobachte im Schutz der Ferne das persönliche Spiel des Lebens. Thank you.
ahogy az ágról a szuszma repered, ahogy esőcsepp a mélybe hull. Karja kinyúl utánad, 73 nyarát telét hurcol, terhes kincsel. Feltört lábadra az idő, így ver súlyos pincset. Ki nyugtot soha nem találsz, méred a napok, órák futását. Szíved csendesül, fekete ég bolyul rád. Tarts hát magad, csak addig élsz, még benned mérsílánk ég. Későn döbbensz rá, csoda volt minden perc. Szép ajándék. Tudod ki a szent? Ki szembe megy korával, ki tiszta ősszel, erős akarattal, egyszerű szívvel, és nem szavak hadával hatol előre a tudott cél felé. Mert célja van. Nem vakon él, mint jámbor állat, ég nappallá téve. A cél az élet. Az élet mindeneknek a világosság. Erő, akarat. Olyan csodálatosak most az esték. Minden csupa szín, semmi festék. Az est kezében nincs ecset, és mégis mi mindent festeget. Tűz, vörös hegyet és lilafákat, miket az önzés ki nem vághat, s alájuk rózsaszínpadot, lelkünk e tájon már lakott. Így lobogott a sugárkéve, emlékszem. Ennek már több mint 30 éve. Túl omló-romló napokon, egymás lelkében mégis mélyen ülünk. Mi ketten. Lila Bäumen. In Farben pur und wunderbar erscheint der Abendsonnenklar. Ganz ohne Pinsel zeichnet er feuerrote Berge und Bäume lila Kunterbunt. Darunter eine rosa Bank, die Seele bewohnt schon lang des Landes. Ein Kegel aus Licht vom Himmel gesandt, erinnerst du dich? Es ist doch mehr als 30 Jahre her. Die Tage verfallen und verfaulen stets mehr. Und dennoch sind sich unsere Seelen treu, die verbundenen Seelen unser zwei. Beanyagló régi, hogy ez a felhő.
Hiába vak az ég fölöttem, bennem ezer csillag vagyok. Hullámzó ember, óceánból barátok arca csillag. Emlékök szívvitorlái, mosolyuk sugarát sodorják felém, fényüktől a varázskör ölel át. Lefoldoklom már a magánytól, ébren vagyok, vagy álmodok. Óvó tenyerén tart az Isten! Óvó tenyerén tart az Isten! Óvó tenyerén tart az Isten! Lámporú csillag sátor! Távolra még ellát a szem. De már a közeli apróságok, a betűk is megkívánnak fél karnyújtásnyi távolságot. Ködösül a távol is, a heggyel az ég összemosódik. Kezded elhagyni fontosnak vélt dolgait. Süllyedőben, emelkedőben látod a foszló láthatárt. Osztogasd szét, amit maradt. Ingyen is átjuthatsz egy más világra. Hátra ne nézz, kiket szeretsz, a maguk útján, s nem utánad mendegélnek. Akaszd hát a fára, üresen marad hátizsákod. Thank you.
Nagyon-nagyon szépen köszönöm nektek, drága barátaim, mert mindenki, aki itt van, mind valahol, valamikor, vagy most is, vagy örökké a barátaim. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a résztvevő művészeknek, mert igazán nagyon szépen mondták el az ő ismergéseimet, verseimet, és boldog vagyok, hogy itt lehetek köztetek, boldog vagyok, hogy végre találkozunk megint, mert az idő az véges, ahogy a versemben is mondtam, mindig elmegy valaki, mindig, hát én még itt vagyok, még szeretnék maradni is.